Rövid riportunkban 2024. március 20 napján a rendőrség egyik sikeres nyomozásáról számolunk most be. A város egyik lakóját rablótámadás érte, aminek okán a sértett a rendőrséghez fordult segítségért. Leon Marshall rendőr főtörzsőrmester vette fel az ügyet, amiben megkezdte az eljárást. A sikeres nyomozásnak köszönhetően kézre kerítették az elkövetőt, és a rendőrség vissza tudta szolgáltatni az elrabolt értékeket. Az elkövetőt elfogták, jelenleg letöltendő szabadságvesztését tölti. Az ügy kapcsán megszólaltatjuk Leon Marshall rendőr főtörzsőrmestert is. Szerda este kereste fel a sértett az állományunkat segítségért. A részletes leírás alapján sikerült azonosítani az elkövetőt, ami után megkezdhettük a nyomozást. Szeretném megköszönni a társszervek segítő munkáját is, illetve Salvatore őrmester közreműködését is az ügy alatt, nélkülük nem sikerült volna véghez vinni sikeresen.